Új hónap, új doboz, nézzük, hogy mi van benne. A tematikát most csak tippelem, hogy Hollandia, egyre rosszabb vagyok a doboznyitásokból. De igen, The Netherlands, úgyhogy nézzük, hogy mi van benne Hollandiából, és sapka time. Bizony, sapka van benne, és ez nyilvánvalóan Red Bullos, hiszen milyen más holland vonatkozást tudhatnánk. New Era sapka, állítható méretű, és belülről is elég quality. Következő. Ez kérlek szépen egy üdítő-hűtő, vagy ez a kis fénydobozos üdítőnek a hűtője. Tehát ez olyan, hogy a 0,33-as kis flakonodat beleteszed ebbe, és hűti. Nem igazán értem, hogy mi alapján hűti, mert ez csak egy ilyen neoprén cucc. Nem hiszem, hogy ezt külön hűteni kéne. Annyi, hogy nem lesz nedves a kezed tőle, nem a kezedtől melegszik föl, tehát ez inkább csak szigetel. A felirat Simply Lovely, ami ugye a Verstappen idézet volt csapatrádióból, és erről a csomagolásra még azt is kiderítjük, hogy ez lényegében 9 euró. Végre megint van circuit signunk, ugye a régebbieket látjátok mögöttem, amik voltak, Albert Park és Miami a nagyobbak, a kisebbek azok meg úgy mágnesek voltak. Itt az olló. Hoztam ollót? Úgyhogy akkor ennek gondolom Zandvoortnak kéne lennie. És Zandvoort. Welcome in Zandvoort. Ja. Úgyhogy ez a Zandvoort tápla, megy majd mögém. Következő kulcstartó. Mégpedig elég hollandos. Úgyhogy mivel igazából nem is pilótához van kötve, így akár lehetett volna Nick de Vries is. De ez elég minőségi, rendes kis fém kulcstartó, szép kidolgozottsággal, és hát egy holland mintázatú autóban egy narancssárga sisakos figura van benne. Szép! És a kis édességünk, szerintem ez volt benne egyszer, még az első dobozaim egyikébe, ez ilyen savanyú gumicukor. Úgyhogy ez volt ebben a hónapban a dobozban. Egy Red Bull sapka, egy kulcstartó, egy Zandvoort tábla, egy kis flakontartó, és a savanyú gumicukor. Úgyhogy ha ezek tetszettek, akkor jön következő hónapban is egy doboz. Ha pedig kíváncsi, hogy honnan jön, getdrivecreate.com, mert általában mindig megkérdezitek, úgyhogy onnan jön a következő havi doboz is. Legyetek jók, sziasztok!